Tisztelt megemlékezők! Nagy tisztelettel köszöntöm Németh István polgármester urat, Végi Bálint alpolgármester urat, dr. Faragó Mónika jegyzőasszonyt és a képviselőtestület tagjait. Köszöntöm mindazokat, akik eljöttek, hogy együtt emlékezzünk a városunk történelmének legsötétebb fejezetére, az 1919-es Magyarországi Tanácsköztársaság 133 napja alatt elkövetett kommunista erőszak hullámsolti áldozataira. Kérem, emlékezzünk Jászfalusi Károly községi jegyzőre, akinek kivégzése a vörös terror egyik legembertelenebb, legkegyetlenebb pillanata volt, és emlékezzünk a további 15 solti honfitársunkra, akik koholt vádak alapján pusztán a proletárhatalommal való szembeállás gyanúja miatt 1919. június 22-én a vörös terror áldozatául estek. Ünnepségünk kezdeteként kérem, énekeljük el közösen a himnuszt. Tisztelettel felkérem Áris Lajos képviselő urat, hogy tartsa meg ünnepi megemlékező beszédét. Nagy tisztelettel köszönöm Önöket a politikai áldozatok emléknapján. 2010-ben emléktábla került a polgármesteri hivatal falára, ahol méltóképpen tiszteleg a város a meghurcolt és mártírt halált halt polgárok emlékei előtt. Nehéz elérzékenyülés nélkül itt állni, mivel ilyenkor felvillanak azok a pillanatok, azok az emberi sorsok, akiknek politikai hovatartozások miatt megbélyegzés, elhurcolás, kivégzés jutott osztály részül. A 20. század sajnos bővelkedett ilyen cselekményekben. 1919-ben Samueli Tibor vezette kivégzések, amit itt a bevezetőben már hallottunk, majd azt követően a számonkérés következett. 44-ben a település zsidó lakosságának az elhurcolása következett, majd az átvonuló harcok során sok lakostársunk esett áldozatul. Az úgymond felszabadító csapatok valójában megszállóként jöttek. A háború után egy csalással nyert választáson megszerezte a hatalmat a kommunista párt. Hozzáláttak a szocialista rendszer kiépítéséhez. A háborúban kimerült, kifosztott ország
legyengült gazdaság még levegőhöz sem jutott, megkezdődött a következő csapás a népre. Kiépültek a pártbizottságok, az APH, és leszámolást hirdettek a régi rend apparátusával. Csendőrök, állami ügyintézők, katonatisztek, földbirtokosok kerültek a célkeresztben. A mai megemlékezésen azokra a földbirtokos társainkra, lakosainkra szeretnék emlékezni, akik a kulák üldözés áldozatai lettek. 1948-ban a módosabb gazdákat kulákoknak minősítették. Osztályidegenek lettek. Kik voltak ők valójában? Kik voltak a kulákok? Akinek 15 katasztráli holdnál nagyobb földterülete volt, az már kuláknak számított. Akinek gépei voltak, nehogy Isten embereket foglalkoztatott, az szintén. A földterület nem volt egységesen behatárolva, a szőlőket és a kiskerteket többszörös szorzóval számolták. Próbálták ellehetetleníteni őket, tönkretenni. Aránytalanul magas begyűjtési kvótát róttak rájuk. Be kellett szolgáltatni a húst, a tejet, a tojást, a gabonát, amiért nem fizettek. Megbélyegezték őket, mozgásukban korlátozták, gyerekeik nem tanulhattak tovább. Katonai szolgálatra behívott fiaik nem foghattak fegyvert a kezükben, őket bányákban és különböző építkezésen dolgoztatták, mint munkaszolgálatosokat. Több családot is kiköltöztettek lakásukból, ezeket a lakásokat a vidékről ide érkezett pártfunkcionális emberek kapták meg. Embertelen körülmények között magtárakban, istálokban éltek télvíz idején is. Megbélyegzést és a teljes családok tönkretételét mindenki nem tudta feldolgozni, és voltak sajnos szomorú esetek, amikor önkezével vetett valaki véget életének. Emlékezzünk a mai napon rájuk is. Végezetül, de nem utolsó sorban, arra szeretnék kérni mindenkit, hogy politikai nézetei miatt ne történjenek meg ilyen szörnyűségek senkivel. Ezért tiszteletben kell tartanunk egymás nézeteit, hogy ne legyünk egymás farkasai. Mi és gyerekeink felelőssége, hogy ellenálljunk az erőszakos megnyilvánulásoknak, értékeinket megőrizve egy szebb, boldogabb jövőt építsünk. Köszönöm szépen! Megemlékezésünk zárásaként megkérem Önöket, hogy fáradjunk ki a polgármesteri hivatal elé, és helyezzük el koszorúinkat az áldozatok emlékére. Tisztelettel, szeretettel köszöntök mindenkit a testületi ülésünkön, jegyzőasszonyt, alpolgármester urat, képviselő hölgyet, képviselő urakat és a rendőrkapitány urakat. A tisztelt képviselők a napirendi pontokat megkapták. Azt szeretném kérni, hogy két változtatást szeretnék, ugye a bizottság ülésen már szó volt, hogy a 16-os napirendi pontot azt vegyük le. Itt pedig én azt mondom, hogy az első napirendi pontot tegyük a 4-es napirendi pont után, hogy itt ne kelljen a vendégeinknek ezt végigvárni, és akkor ez alapján kérem, hogy a napirendi pontokat fogadjuk el, aki ezzel egyetért. Egyhangú köszönöm szépen. Akkor ugye első napirendi pont lenne beszámoló a Solti rendőrőrs 2025. évi szakmai munkájáról. Szeretettel köszöntöm körünkben Lakatos Attila rendőr alezredes urat, és meg is adom neki a szót. Köszönöm szépen, tisztelettel köszöntöm polgármester urat, illetve a jelenlévő képviselő testület tagjait, illetve a meghívott vendégeket. Én első alkalommal vagyok itt önök között, Kalocsán születtem, még egyszer nem mutatkozok be, mert polgármester úr elmondta, hogy ki vagyok. Kalocsai születésű vagyok, 1995-ben szereltem fel rendőrnek, Kalocsán kezdtem a pályafutásomat, és itt haladtam végig úgymond a ranglétrán, és a Bács-Kiskun vármegyi rendőr főkapitányságon töltöttem az elmúlt 28 évemet. Tavaly augusztusban kaptam a felkérést a Kalocsai rendőrkapitányság vezetésére, onnantól látom el ezt a feladatot. Polgármester úrral közvetlen kapcsolatban voltunk folyamatosan, még elődömmel együtt kijöttünk és meg tudtunk beszélni néhány dolgot. A beszámoló ugye megkapták önök írásba, Robi meg fogja tenni őrsparancsnok úr a kiegészítést hozzá.
illetve utána természetesen, hogyha van hozzá kérdés, akkor én is állok rendelkezésre. Úgyhogy én megadnám a szót Varga Róbert alezredes úr, őrsparancsnoknak. Kapitány úr, kérek engedélyt a beszámoló megtartásához. Tisztelt képviselőtestület, tisztelt polgármester úr! Kérem, engedjék meg, hogy ismertessem a Solt rendőrőrs 2025 évi beszámolóját az aktuális közbiztonsági és bűnügyi helyzetről. Június 5-i határidővel került megküldésre a 2025 évi beszámoló az önkormányzat részéről a mellékelt statisztikai adatokkal együtt. Alapvetően a solti rendőrőrs illetékességi területe nem változott. Az 51-es, 52-es és az 53-as számú főútvonalak, valamint a Beszédes József Dunai forgalmával a továbbiakban is számolnunk kell. Hétvégenként nagyobb forgalom van, ugye a hétvégi külföldi vendégmunkások miatt, de az utazó bűnözők is megjelennek. Itt van nekünk a Szőlőhegy, ahol a présházak és a pincék találhatók. Ezek nem állandóan lakottak, néha egy-egy bűncselekmény elkövetése után van, hogy több hónap is eltelik, mire a sértett ezt felfedezi. Az egységes nyomozóhatósági és ügyészségi bűnügyi statisztika az ENYÜPS alapján a regisztrált bűncselekmények számában minimális emelkedés tapasztalható. A közterületen elkövetett regisztrált bűncselekmények száma az előző évekhez képest hasonlóan alakult. A lakosság részéről jelentős közérdeklődést, valamint felháborodást kiváltó deliktum az értékelt időszakban nem történt. A bűneseteknek a gerincét továbbra is a vagyon elleni bűncselekmények adják, de viszont az eredmények megtartását várjuk a továbbiakban is a térfigyelő kamerarendszertől, annak esetleges bővítésétől és a polgárőrséggel közös feladat végrehajtástól. A szabálysértési előkészítő eljárások lefolytatását 2023. január 1-től a Kalocsai Rendőrkapitányság közrendvédelmi osztály szabálysértési előkészítő csoportja végzi. Ezek azok a vagyon elleni szabálysértések, lopások, csalások, sikkasztások, amik 50 000 forint értékhatárt nem érik el. 2025 évben az illetékességi területünkön 52 személysérüléses közúti közlekedési baleset történt, azonban a balesetek megelőzését a közlekedési szabályok betartásának az ellenőrzésével, az alkoholfogyasztás ellenőrzésével, annak növelésével, valamint sebesség ellenőrzésével tervezzük. Az illegális migrációval kapcsolatban rendőrkapitányság, illetőleg a solti rendőrőrs határszakasszal nem rendelkezik, azonban meghatározott időpontokban és szúrópróbaszerűen mélységi ellenőrzéseket a továbbiakban is végzünk. Solt városában jellemzően gépkocsizó járőrszolgálatot látnak el, ezen felül egyébként egyedi szolgálatszervezés alapján a Kalocsai Rendőrkapitányság közrendvédelmi és közlekedés rendészeti állománya is be van vonva az ellenőrzésekbe. A közlekedési ellenőrzéseken kívül közrendvédelmi feladatként ellenőrizzük a közintézményeket, a telephelyeket, üzleteket, ezeket rendszeresen és visszatérően. Rendezvényi biztosításokat mindig közösen a polgárőrséggel hajtjuk végre. Közös szolgálatokban Bács-Kiskun vármegye területén a mai napig zászlóvivők vagyunk. Solt városában egyfő körzeti megbízott teljesít szolgálatot, Nagy Imre rendőr törzászlós, ő minden hónapban tart a körzeti megbízotti szabályzat alapján rendszeresen fogadóórát. 2025 évben 48 solti lakossal szemben folytatott le a Kalocsai Rendőrkapitányság igazgatás-rendészeti osztálya szabálysértési eljárást. A solti lakosok által elkövetett szabályszegések, közúti közlekedési igazgatási szabályok, közúti közlekedési kisebbfokú szabályok megsértése, érvénytelen hatósági jelzéssel való közlekedés, elsőbbség és előzés szabályainak a megsértése, személyazonosság igazolásával kapcsolatos megszegés, valamint segélyhívó indokolatlan használata és csendháborítás szabálysértések voltak. A bűn- és baleset megelőzési tevékenységet a tavalyi évben is tovább folytattuk. Répási Tamásné rendőr őrnagy, a Kalocsai Rendőrkapitányság bűnügyi osztály bűnmegelőzési főelőadója tartotta az előadásokat. Szeptember közepétől személyi változás történik, ő rendelkezési állományba fog vonulni. Továbbiakban is kívánunk együttműködni a védőnői szolgálattal, a rendvédelmi társzervekkel, a büntetés végrehajtási intézettel, az önkormányzatokkal, polgárőrséggel, ügyészséggel és bírósággal.
A település közbiztonságának a fenntartása érdekében továbbra is kiemelt feladatnak tekintjük a rendszeres és a látható rendőri jelenlétet. Hatékonyan fogunk fellépni a közeljövőben is a lakosságot irritáló, a szubjektív biztonsági érzetet negatívan befolyásoló, az időskorúak sérelmére, a közterületen elkövetett erőszakos, a személyek életét és testi épségét közvetlenül befolyásoló bűncselekmények elkövetőivel szemben. Tisztelt képviselőtestület! Ezúton is megköszönjük Solt város önkormányzatának, valamint a helyi lakosoknak az elmúlt időszakban nyújtott támogatást, hogy a rendőri állomány hatékonyan tudta a feladatát végezni. Jelentem, befejeztem. Köszönöm szépen. Én is egyébként meg szeretném köszönni az együttműködést, és kimondottan a polgárőrséggel való ilyenfajta együttműködés, ahol közös járőrszolgálat történik minden hétvégén, pénteken, szombaton. Én azt gondolom, hogy ez példaértékű, és bízom benne, hogy ez a jövőben is folytatódhat. Azt is remélem, hogy egyébként a létszámhelyzet is optimalizálódik majd, és akkor esetleg még nagyobb erővel tudunk a közterületen jelen lenni, mert én azt gondolom, hogy ez az egyik legfontosabb, hogy a látható rendőrök legyenek a településen és annak környezetében. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen is a beszámot, és akkor jöhetnek a kérdések, ha vannak. Alpolgármester úrral kezdjük. Köszönöm szépen. Lakatos úr, szóval került, hogy a létszám egy kicsit alakulni fog. Én nem is láttam beszámolóval, de esetleg egy kicsit tájékoztatást kaphatnám, hogy a solti rendőrös létszám ígileg hogy áll, mennyire van feltöltve a solti őrs, esetleg ez okozhat-e valami problémát, amit ön is említett, hogy ha kicsit bővebb lenne a létszám, hogy feltöltött lenne, akkor nyilván rendőri jellét is még nagyobb lenne, erre esetleg egy pár gondolatot kérhetnénk. Igen, tehát a létszám nem teljesen feltöltött, van hiányunk körzeti megbízotti, illetve járőrvezetői helyünk is van üres. Ugye önök is a napi sajtóból értesülhetnek, hogy az új országos főkapitány úr tegnap volt ugye bizottsági meghallgatáson. A korábbi rendszerek változtatása várható, engedélyezték a visszaszerelni szándékozó korábban már kollégák visszaszerelését. Bízom benne, hogy lesz olyan, aki vissza is térne, illetve természetesen sokan várják a testületben az új életpálya modellt, hogy vonzóbbá tegyék a rendőri pályát, és megkapja azt a presztízsét, ami megilleti, és azt gondolom, hogy akkor jelenleg is ki tudjuk elégíteni az igényeket, de nyilván egy optimális helyzet lesz akkor, hogyha teljes feltöltöttségről fogunk tudni beszélni. Ez bízom benne, hogy az elkövetkezendő, én nem hónapokról beszélnék, de egy fél év, egy év múlva már lesz látható eredménye. Köszönöm szépen. Szondi Miklós képviselő. Köszönöm. A gépkocsizó járőrszolgálat fontosságáról beszéltél, Robi. Kérdésem az, hogy hétköznapokon 6 óráig van jelenlét Soltváros területén, vagy meddig vannak a járőrök? Hát azt így nem lehet pontosan megmondani, mert ugye mondtam nektek, hogy egyedi szolgálat szervezés alapján történik, hogyha esetleg nincsen a solti rendőrös állományából beosztott rendőr, akkor a kalocsai rendőrkapitányság közrendvédelmi és közlekedésrendészeti állománya reagál, tehát a küldésekre a reagáló képesség ugyanúgy megvan. Ugye nyilván közvetlenebb a kapcsolat a solti állampolgároknak, hogy helyi rendőr van, ismerik őket, de viszont ugye az idegen rendőrautó idegen rendőrökkel az megjelenik. Rendben van. Minden tiszteletem és becsülésem a solti rendőreinknek, hiszen a feladatukat szerintem maradéktalanul és maximálisan ellátják, és hát nyilván ők azt a feladatot láthatják el, amit kapnak parancsba, hogy ezt el kell látni. Tegnap történt egy érdekes eset. 6 óra után fölhívott engem Petőfi telepen a fodrász hölgy, hogy azonnal jöjjek, mert a nagynéném előtt 3 nem valami bizalomgerjesztő ember egy fehér autóból kiszálltak, és elkezdték verni az ott lévő sajmegyről a termést. Hát persze azonnal rohantam, és mint kiderült, Baranya megyéből jöttek ezek az úriemberek, és hát ők a terméseket gyűjtik be, állítólag polgármester úrtól szóbeli engedélyük volt, nyilván kiderült, hogy hát nem, és próbáltam hívni a járőr számát, akkor már nem volt Solton járőr. Ugye elmondtad azt, hogy a kiemelt feladat a rendőri jelenlét Solt városában, tehát ezt szeretném kérni kapitány úrtól is, hogy erre figyeljünk kicsit jobban, hogy tényleg kiemelten legyenek jelen a rendőrök a városunkba, és
azt én megértem, hogy nyilván a közlekedés biztonságunkat a Trafipax képernyőjén azt nagyon jól lehet ellenőrizni, ezt meg is teszik, tehát ez szuper. Viszont a polgároknak a biztonságérzete, amit elmondtál, hogyha a rendőr ott van, és hogyha tudtam volna azt, hogy a rendőr jár, őt fölhívom, és 2 percen belül ott van, akkor nem jöttek volna még vissza 3-szor ezek az úri emberek, nem nézték volna meg, hogy én tényleg ott vagyok. Petőfi telepen azóta is, tehát előtte is volt már betörés is, tehát több vagyon elleni bűncselekmény is volt, tehát nyilván tudom, ez rajtatok múlik a legkevésbé, hogy ez az állomány. Nagyon bízom abban, hogy ez változni fog, mert nagyon nagy szükség van arra, hogy az állampolgárok biztonságban érezhessék magukat. Igen, hát ezzel kapcsolatban még csak annyit, hogy pár évvel ezelőtt, ugye, de ezt korábbi beszámolókon már ismertettük, hogy picit elmosódtak ezek a határok. Tehát pár évvel ezelőtt kialakították a tevékenységirányítási központokat. Központilag 112-es segélyhívószám van. Most annak ellenére, hogyha most éppen a solti rendőr is, mert sok esetben előfordul, hogy Dunaegyházán vagy Apostagon tartózkodik, vagy éppen Dusnokon, tehát picit, hogy ezek a határok elmosódtak, vagy éppen Akasztó területén, hogyha a 112-re megteszitek a bejelentést, annak ellenére pár percen belül a reagálási időt betartva ugyanúgy fog a területre érkezni rendőr. Jó, köszönöm. Árizsős képviselő. Köszönöm szépen a szót. Hát azzal kezdeném, hogy megköszönném a rendőrség munkáját. Nagyon örülünk annak, hogy a külterületekre is kijut a rendőri szolgálat, tehát úgy mondom, hogy látjuk őket Járáspusztán, Tételalján, Félixen, meg a település szélén is. És amit szeretnék kérni, vagy javasolni, nem tudom, hogy melyik a pontos kifejezésre, hogy most jelen pillanatban az 52-es útnak az építése zajlik, és elég komoly járműoszlopok zúdulnak a városnak az útjaira, de főleg az 52-esre. És nem tudom, hogy a rendőrségnek van-e arra engedélye, vagy nem is tudom, hogy szokták mondani, jogosítványa, hogy az idegen, tehát úgy mondom román, meg külföldi kamionokat tudja ellenőrizni, hogy van-e erre dolguk, nincs erre dolguk, mert azok most már újból egy nagyobb létszámmal megjelentek ezen az úton, és sajnos indul a nyári szünet az iskolákba, és a piros lámpát sem mindig tartják tiszteletbe a Nagymajori úti átjárónál, meg a másik oldal a dolognak az, hogy vasárnap 10 óra után ez az út, ez egyszerűen egy ilyen félelmetes szakasszá válik, mert most akik elindultak, gondolom ilyen Szerbiából, meg innen-onnan a vendégmunkások, azok is itt akarják behozni ezt az időt, amit ott valahol a határon elvesztegettek, meg a teherforgalom is, amikor rázúdul a városra, hát itt a sebességhatárokat senki szerintem nem tartja be 10 óra után vasárnap, szóval nem tudom, hogy ott akkor lehetne ez a rendőri jelenléttel valahogy ezeket visszafékezni, és hogy most indul a nyári szünet, fokozottan ugye a rollerosokra is odafigyelni, mert ott is azért nagyon nagy szabálytalanságok vannak, amikor 2-3-an kapaszkodnak egymás mögött, és hát elég nagy sebességgel száguldanak. Köszönöm szépen, én ennyit szerettem volna. Igen, valóban minden nap, másnaponként tartunk egy nagyobb közlekedési ellenőrzést. A főútvonalak mindenféleképpen kiemeltek, sőt ugye az 52-es, 53-as számú főútvonal az egy kiemelt közlekedési gócpont is. Nagyobb számba vonunk ellenőrzés alá külföldi kamionokat, sőt több esetben ők azok, akik nem tartják az előzés és az elsőbségi szabályokat. Nyilván velük szemben intézkedünk, de hát szerintem ezt napi szinten látjátok is. Mi volt még a kérdésedben? Hát, hogy vasárnap esetleg lehetne 10 óra után valamilyen szolgálatot beállítani sortra, hogy ezeket egy kicsit visszafogják, ezeket a gyorshajtókat, meg a rollerosok, hogy a gyerekek... Rollerosok, igen, erre szeretném még egy gondolatot, hogy módosítani fogják az 1/75-ös KPMPM együttes rendeletet, ugye a KRESZT, és kiemeltként fogják kezelni a rollerosok közlekedés és a vele kapcsolatos intézkedéseket. Ez még egyelőre nem történt meg, de kidolgozása alatt áll, és a rendőrség majd ezek után meg is fogja benne tenni a szükséges intézkedéseket. Egyelőre ennyi tájékoztatást tudok még vele kapcsolatban.
Máté képviselő. Én meg szerettem volna is köszönni a rendőrségnek és a polgárőrségnek a munkáját, és én is a rollerosokról szerettem volna érdeklődni egyébként, mert nálunk is a családban kérdés ez, hogy roller szeretnének a fiúk, és én mondtam nekik, hogy megvárjuk ezt a rendeletmódosítást, mert jól hallottam, itt ilyen teljesítményhez fogják ezt kötni, mert nem mindegy, hogy 25-tel csattan valaki, vagy 40-nel. És valószínűleg egy ilyen, ha jól tudom, egy ilyen segédmotoros vizsgaszerű lesz. Jelenleg van még benne 14 év hézag, de ezt nyilván ki fogják küszöbölni. Tehát most nincs is egyébként erre rendelet, meg törvény jelen pillanatban? Magában vannak olyan szabályok, amiket be kell neki tartani. Tehát ugyanúgy a gyalogátkelőhely, az előzés, tehát a közlekedésre vannak, amit ugye leír a KRESZ egyébként, de magába az, hogy bukósisakot kell neki viselni, milyen követelményeknek kell megfelelni, milyen energetikai teljesítménye mehet, az minek minősül például meghajtású járműnek, vagy éppen gyalogos kategóriába tartozik esetleg. Tehát ezek a szabályokat, hogyha tisztázzák, már pedig tisztázni fogják, és hogyha ezek a joghézagok ki lesznek küszöbölve, tényleges intézkedéseket akkor tudja a rendőr megtenni. Tehát most például egy 12 éves gyerek megy mondjuk egy 60-nal a rollerra, a bukósisak nélkül, erre akkor nem tudsz csinálni semmit. Jelenleg nem. Tehát magában a sebesség túlépés, hogyha hogy gyorsan megy a rollerra, az egyelőre még nem. Köszönöm. Kérdés, észrevétel? Köszönöm, képviselő asszony. Köszönöm. Azt szeretném megkérdezni, itt a beszámolóban hallottuk, hogy a kamerarendszer is ugye egy támogató dolog a rendőrség munkájához, hogy mennyire hatékony ez a mi kamerarendszerünk, mert ugye ezzel többször foglalkoztunk már az elmúlt években, meg arról is volt szó, hogy majd ami már elavult kamerák, esetleg akkor újakat telepítünk, hogy egyáltalán mennyire használható a mostani rendszer. Igen? Esetleg kamerával kapcsolatos problémák fölmerülni, akkor tájékoztatni szoktam a polgármester urat, és ezzel kapcsolatban tartjuk is a kapcsolatot. Nyilván bűncselekmények elkövetésekor szoktuk mi ezt elemezni, és nagy segítségünk is egyébként ez bűncselekmények felderítésében. Köszönöm szépen. Kár József képviselő, még megkérdezni, elnézést kapitányom, hogy a riasztó rendszer, amit valamikor lovaspistáik megcsináltak, ezt utána gazdáról gazdára vándorolt, ez most működik itt Solton? Nem, Solton a rendőrségen nincsen riasztórendszer, ez már jó pár évben azt tudom, magáncég. Azt tudom, hogy magáncég, de ez a magáncég továbbra is üzemelteti ezt a rendszert? Hát azt a magáncégtől kellene megkérdezni, a rendőrséghez már ugye nincsen semmiféle. Tudom, mert annak idején még mi voltunk sok pénzt kerestünk vele. Akkor még volt, de most már semmi tudomásunk nincsen róla. Ezek magánvállalkozások, akik ezt végzik. Tehát akkor kapcsolatotok sincs ezzel a rendszerrel. kivonuló szolgálatuk is nekik van, nekünk nincs, a rendőrségnek abszolút nincs. Jó, egyébként mielőtt korrupcióra gondolnátok, ez úgy működött, hogy a rendszer üzemeltetője a bevételnek a 40%-át az alapítványba töltötte át, és abból tankoltuk a rendőrautókat, csak azért, hogyha esetleg elkezdett csillogni a szemetek. Jó, köszönöm. Senki nem mondott ilyet. Egyébként ugye mi annak idején tagja voltunk ennek a riasztórendszeresnek, de én is úgy tudom, hogy megszűnt, tehát abszolút nincs semmiféle jelzés. Egy dolgot én szeretnék kérdezni, ha szabad. Én, mint krónikus gyorshajtó, hogy arra van-e megoldás, vagy ellenőrzés, hogy amikor gyökketővel arra szól a sofőr az úton, mert én szerintem az is ugye, hogy az nem olyan szabályos, hogy mondjuk 20-szal megy végig az egész városon, és mögötte 6 kilométeres kocsisor, hogy néha nem lehet a kamerát úgy állítani, hogy azt mérje, hogy kimegy nagyon lassan, nagy gyorshajtással, az a hiba nincs. De egyébként tényleg bosszantó, hogy ha egy-két ilyen lakostárs tényleg ilyen 10-20-szal szeli át a várost, és mondom, kegyetlen sort tett maga után, mert szerintem az is ugye, hogy a forgalomlassítás szerintem az se olyan nagyon szerves, bár nem vagyok képbe a paragrafusok. Igen, egyébként a trafipaxunk az a sebesség ellenőrzésre van, de attól független, hogy akadályozza a forgalmat, az is egy szabálysértés. Hogyha bejelentitek, nyilván az intézkedő rendőr megteszi a szükséges intézkedést ezzel kapcsolatban is. Hát azt nem lehet úgy állítani, hogy mondjuk akkor 60 fölött, meg mondjuk 30 alatt. És még írja. Az csak 60 felé van. 70 fölött. Lehet menni. Ha nincs több kérdés, észrevétel, akkor ugye szavazzunk el a beszámolót, aki a beszámolót elfogadja. Egyhangú köszönöm szépen, és köszönjük szépen, hogy
eljöttetek hozzánk beszámolni, várunk benneteket jövőre is, és természetesen mondhatom, azt gondolom minden képviselő nevében, hogy bármiben, ha tudunk, segítünk, ugyanúgy szerintem mehet ez tovább, mint eddig. Mi is ugyanezt tudjuk felajánlani, hogy bármi probléma van, akut probléma, gyorsan megoldandó dolog, akkor közvetlenül is nyugodtan lehet Robit is, engem is keresni. Igen. Ezzel az ágverő bandával kapcsolatban, ha a polgármester úr is megmondta nekik telefonon, hogy nyilván nincsen engedély, tehát a lakosoknak szólok most inkább, tehát sem jegyzői, sem polgármesteri engedéllyel nem rendelkeznek, sem szóbeli, sem írásbelivel, hogy ők bármiféle termést összeszedjenek a közterületről, úgyhogy akkor viszont hívják azonnal a 112-t, hogyha meglátják ezeket az embereket. Ez el is lett nekik mondva, hogy akkor a rendőrséggel fognak megismerkedni, úgyhogy, mert hogy ez is azért egy biztonsági dolog. Így van. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Mi is köszönjük szépen. Kikísérő. A PTK rendelkezik a közterületen levő gyümölcsfákról is, meg a szomszédhoz áthulló termésről is. Olvasd el! Beszakadt ember és botokkal üti a fát, arra nem tudom mi van. Kikísérem a rendőrt. Jó, majd szólnak neki. Rendi pont lenne a beszámoló a Kalocsai Hivatásos Tűzoltóparancsnokság 2025 évi szakmai munkájáról. Nem tudom, nem értek ide, vagy valami közbevetett, úgyhogy de az anyagot a tisztelt képviselők megkapták, úgyhogy elolvasták. Aki ezt így elfogadja, egyhangú, köszönöm szépen. És ugye 3-as napi rendi pont lett így a Solti Polgárőr Egyesület 2025 évi szakmai munkájáról, viszont itt az elnök urat köszönhetjük körünkbe. Úgyhogy az anyagot a tisztelt képviselők megkapták, látták, elolvasták. Nem tudom, Gábor, valami kiegészítést szeretnél tenni hozzá? Jó, köszönjük szépen. Valakinek kérdése a Polgárőr Egyesület elnök urához? Ha nincs, akkor ugye én annyit mondanék hozzá, tényleg, ahogy az előbb a kapitány úr is elmondta, hogy nagyon szépen köszönjük a munkátokat. Én részt vettem a közgyűlésen, és ugye ott hallhattuk, meg ugye itt láthatják, de azért most egy-két adatot felolvasnék, hogy a tisztelt lakosság is azért nagyjából képbe legyen a Solti Polgárőr Egyesület munkájával, tehát 8566 órát járőröztek, a rendőrséggel közös szolgálat volt 1253 óra, és a katasztrófa védelemmel is közösen 4 órát, 2 fő 1 alkalommal biztosítottak. Itt ugye fő van sorolva, hogy mind vettek részt, ezt hamar össze tudjuk foglalni, a létező összes városi rendezvényen, ugye a polgárőrök ott vannak, számíthatunk rájuk, bármi gondunk, bajunk van, segítenek mindenben önzetlenül, úgyhogy tényleg én azt gondolom, hogy csak köszönetet tartozunk a lelkiismeretes munkájukhoz, és köszönjük a segítséget, és továbbra is számítunk a tisztelt polgárőrség munkájára. Akkor aki a beszámolót elfogadja, amit kaptunk, egyhangú, köszönöm szépen, köszönjük szépen elnök úr a jelenlétet. És akkor menjünk tovább a szokásos dolgot, csak átülünk. Akkor most 4-es napirendi pont lett, ami ugye az egyes szokott lenni a két testületi ülés közötti fontosabb eseményekről. Kezdeném, miért még elfejtem, a pénzügyi beszámolóval. Jelenleg a Zsolt városának a különböző számláin 33.095.140 forint van, lekötött pénzünk összesen 120 millió forint, és kintlévőségünk pedig 35.175.108, ebből lejárt számlázott szolgáltatások 3.022.689, és lejárt adó hátralék pedig 32 millió forint. Ezt csak azért olvastam föl, hogyha valaki figyeli az eseményeket, akkor ugye a lejárt számlázott szolgáltatások 15 millió forintról már 3 millió forintra lecsökkentek. Ugye az adóhátralék, hát az ugye én mindig azt szoktam mindenkinek mondani, most is elmondom, hogy valakinek ilyen gondja, hogy nem tudja befizetni, akkor legyen szíves, keresse fel az adóosztályunkat, és ott a hölgyekkel részletfizetésre, vagy bármiben meg tudunk állapodni, kerüljük el azt, hogy végrehajtóhoz kelljen adni az ügyet. Összeértem egy pár dolgot, amit szeretnék elmondani, nem pont fontossági sorrendben. Először az, hogy azt gondolom látták a lakostársak, hogy a közkút újra működik, gombnyomással
kell a vizet vételezni, és akkor beindul egy szivattyú, és adja a vizet, ennek egy csomóan gondolom örülnek, tehát nyugodtan, de fel is van írva egy táblára, hogy kell vizet vételezni, nagyon egyszerű. Az előbb már ugye az 52-es út szóba került, ha valaki jár, arra láthatja, hogy tényleg most már gőzerővel folyik az építése. Én azért vagyok különösen boldog, mert az iparipar most végre valahogy már úgy néz ki, mint egy ipariparnak ki kéne nézni kívülről is, úgyhogy jó reménység van rá, hogy ősszel ott teljesen európai képet fog kapni, és reményeink szerint akkor nagyobb számban jönnek befektetők, vagyis tudunk szólni azoknak, akik már voltak itt, hogy jöjjenek vissza és nézzék meg, hogy most már tényleg mindennek megfelel. Itt a Sákor csatornánál is, ha látták, a Kunszent Miklósi víziközmű megkezdte a nádvágást, a nádkiszedést, ez haladni fog tovább, úgyhogy a Sákor csatornánk is úgy fog kinézni, hogy ki kéne, hogy nézzen. Ugye nagyon sokat beszéltünk róla, és jó elhúzódott, de ugye, hogy szoktuk mondani, csak a szépre emlékezünk, a közvilágításnak a korszerűsítése. Az első adag fénycső meg is érkezett, úgyhogy neki fognak állni, és ugye az az ígérvény, hogy őszre teljesen meg is fog valósulni. Ha valaki mostanában járt a Pincehegyen, ez mondjuk tegnap, meg ma, láthatta, hogy a versenyképes járások második üteme elindult, és a kivitelező szerint a Pincepörkölt Fesztiválra, ami július 4-én lesz, mindenkit hívunk szeretettel, addigra elkészül a második ütem is, tehát ez most ugye a Krammer pincénél fog felkanyarodni, és a felső sort érinti, tehát ott lesz, az fog kapni ugye aszfalt utat. Ennyit szerettem volna mondani, még egy kedves kis észrevétel, megmondom az őszintét, nekem is elkért a figyelmet, de fölhívtak Hótmarosról, hogy ma 15 éve írtuk alá a testvérvárosi szerződés napra pontosan, úgyhogy ők szeretettel emlékeznek rá. Szerintem mi is szeretettel emlékezünk erre a szép kis kerek jubileumra. Én ennyit szerettem volna mondani, nem tudom, a tisztelt képviselőknek valami kérdés, észrevétel. Szondi Miklós képviselő úr. Szépen két dolgot szeretnék mondani. Fönt a Petőfi telepi játszótérrel szemben lévő közkút újra működik, ugyanis megkerestek, hogy ez működésképtelen, és nyilván azok a gyerekek, akik ott játszanak, vízhez nagyon nehezen jutnak. Így jeleztem jegyzőasszony felé is ezt a problémát, és köszönöm a hathatós segítségét, mert így most már működőképes közkút van az utcán a játszótérrel szemben. És hát a másik az már nem ennyire örömteli hír, ott van Petőfi telepen a bolttal szemben ez a hulladéksziget. Hát ocsmány és gusztustalan, hogy mit művelnek ott az emberek. Most már legalább annyi, hogy a bezsákolt ruhákat és a bezsákolt kommunális szemetet azt nem elérakják, hanem a kukák mögé, tehát annyira nem látványos, de viszont nagyon-nagyon gusztustalan, úgyhogy én azt szeretném kérni, vagy azt javaslom, hogy oda egy wattkamerát, vagy egy kamerát, tehát valamiféle kamerát oda föl kellene szereljünk, megakadályozni ezzel is az illegális hulladéklerakást, mert ugye itt lent a Zrínyi utcában azt hiszem ott megoldottuk úgy, hogy betettük a Kft. Telepére ezt a hulladékszigetet, tehát ott viszont nincs hova betenni, és hát nem kellene, hogy megszűnjön, mert tényleg akik normálisan használják ezt, szelektíven gyűjtik a hulladékot, azoknak ez nagy segítség. Úgyhogy az a kérésem, hogy oda egy kamerát valamilyen úton, módon szereljünk fel, és akadályozzuk meg az illegális hulladéklerakást. Köszönöm szépen. Jó, a Kft. Igazgatóra nincs most itt, szólt nekem, hogy nem tud élni, én ezeket fölírom és majd tolmácsolom neki, gondolom ezt meg tudjuk oldani, de egyébként itt erről a szigetekről sajnos katasztrofális a helyzet, mert mikor kijönnek a mohutól és leürítik, itt például a központban is ugye másnap már fölfeszítik a tetejét, telehordják, ami csak üveg mindennel. Ugyanez a helyzet a Széchenyi utcánál is, ugye ahogy mondta a képviselő úr, a központban meg tudtuk oldani, de úgy, hogy bevittük a saját területünket, tehát én egyszerűen nem is értem az egészet, hogy ennek attól félek, hogy az lesz a vége, azt mondták egyébként a Mohunál is, hogy ahol ilyenek lesznek a szigetek, ott egyszerűen megszüntetik. Tehát afelé haladunk, hogy ma Solton lesz egy ilyen sziget, ami benn van a saját területünkön, és kész, ha a lakostársak ezt csinálják, így viselkednek, nem tudok mit csinálni, őrizni nem tudjuk, amíg ott vagyunk, napközben nincs, és akkor reggelre valakik nyilván éjszaka viszik oda, és meghányják, de akkor inkább tegyék mellé, mint hogy mondjuk az üvegbe beteszik a pelenkákat, meg mindenfelét, mert úgy tehát ez a kiválogatásnál is egy őrületes gondot okoz, ezt minden esetre a kamerát fölírtam.
ne tegyék mellé se. Tehát van kommunális hulladékgyűjtés a városban, minden hétfőn ki lehet tenni, mindenkinek van kukája, minden háztartáshoz tartozik kuka, mert hogy sőt, évente kétszer 3 köbméter szemetet el lehet vitetni, tehát nem is értem, hogy ez miért jó, hogy tényleg gusztustalan, amit művelnek. Köszönöm. Ebben maximálisan egyetértünk. Esetleg akkor olyan helyre kéne kitenni, ahol van kamera, például működő kamera. Hát vagy kamerát oda. Most a kamerát oda egyszerűbb. Az egyszerűbb a B-variáció. Árizsós képviselő. Köszönöm szépen, polgármester úr. Van egy pár lakossági megkeresés, amit szeretnék tolmácsolni. A Kisolti ABC mellett vannak ezek az üres üzlethelyiségek, és ott a végénél egy ilyen bokros rész. Az ott lévő lakók panaszkodnak, és szeretnének valami megoldást találni rá, hogy azt a részt az átmenő forgalom, akik ott megveszik a reggelit, meg a különböző italokat, ne illemhelyként használják, mert borzasztó, hogy látni, hogy mit művelnek ott egyes emberek. Ugyanez a helyzet itt a tájházunknál is, bent, Solton, oda, hogy lehetne egy kaput vagy egy kerítést kihúzni, mert oda is bejárnak emberek, akik ott végzik a dolgokat, hogy a szomszédságnak ez annyira nem tetszik, meg hát én nekem se tetszene, hogy erre valami megoldást tudnánk találni. Akkor, ha szó volt a Sákor csatornáról, nem tudom, hogy beszéltünk annak idején, hogy halakat vásárolni bele, hogy ezt a zöld növényzetnek úgy mondom, a kiírtását valamilyen szinten meg tudnánk oldani, ne kell mindig markolni. Ezzel kapcsolatban Kisolton a kirakodó vásárt a parkhotelral szembe, az most már annyira a kerékpárútnak a szélig ki van pakolva az áru, hogy ugye minden biciklisnek kell egy kis oldaltávolságot tartani, tehát 2 biciklis egymás melletti elhaladása is már lassan balesetveszélyes lesz, mivel már az aszfalt széléig ki van, nem beszélve arról, amikor oda megy egy vevő, és akkor történetesen ott lépked ide-oda, amoda nézelődik, és a mögötte levő forgalmat nem is látja. Ezek lettek volna így a lakosság részéről. A Hakstó Imrével már beszéltem a kerékpárúton történő ágaknak a levágásáról, azt mondták, hogy nekiálltak, csinálják. Még szeretném azt megkérdezni, hogy az 53-as főút mellett lévő kerékpárútunknak lényegében a táblái, meg az útnak a szerkezeti fölépítésébe, a javító, meg ezek a dolgok, ezek hova tűntek? Tehát, hogy néztem Akasztóig, a kressztáblák, az elsőbségadás táblák, minden hiányzik, hogy ezt ellopják, vagy le lett szerelve, vagy ezzel mi van? Ennyi lenne így kapásból, köszönöm. Ugye kezdjük a Kisolti ABC-nél, ugye ez az Integrálnak, az ZRT-nek a tulajdona. Annyit tudunk tenni, hogy jegyzőasszonyt föl, hogy írunk nekik egy levelet, hogy tegyék rendbe, tehát az magánterület. A tájháznál ugye, hogy ez a WC kérdés, meg ez az elég sok helyen jellemző sajnos, nem tudom mi a megoldás, húzhatunk egy kerítést, akkor is be fognak menni. Ez ugye egy divat itt a buszmegállóban is, hogy ide-oda rohangálnak az emberek, nem mennek be a WC-re, hanem itt-ott végzik a dolgokat. Nem tudom mi a megoldás, hát itt kéne egy kicsit rendet rakni a fejekbe, mert azt gondolom, hogy a központban is ezt meg lehetne kultúráltan is oldani, de amíg ilyen emberek vannak, de beszélek az Imrébe, hogy valami kerítést húzzuk ki. A Sákor csatornába hivatalosan halakat nem lehet tenni, tehát ez nem a mi dolgunk, ha Kesik úrral fogok beszélni telefonon, és ha valami közbűnső megoldást ki tudunk rá találni. Amit mondtál, ott a bicikliút mellett Kisolton az árus, ugyanaz, hogy írunk neki egy levet, és akkor felszólítjuk, hogy tegye bentebb az árukat, hisz ez közterület. A kerékpárútnál pedig az a helyzet, amit mondta, hogy mindent ellopnak. Tehát mi már vettünk 2 garnitúra a felszerelést, nem tudom hány 100 000 forinté darabját, kirakjuk, és 2 nap múlva már semmi nincs ott. Úgyhogy ott se tudom, mi a megoldás, tehát az, hogy nem pótoljuk, mert csak ellopják a táblától kezdve, ugye volt ott a pumpa, hogyha valaki defektet kap, meg tudja szerelni, minden az szépen fel volt szerelve, mindent ellopják. A Dunaterétleni polgármester asszony az állandóan kiküldi az embereit, meg ő is megy ki ellenőrizni, nagyon lelkiismeretesen csinálja, de azt mondta, hogy éjszaka nyilván nem ül ott senki, és ugyanúgy ellopják
az összes minden dolgot, tehát nem tudom ott is, hogy mi lenne az igazi megoldás, mert annyi kamerát meg nem lehet felszerelni, amennyit azt kívánna, mert ahol van, onnan mindent elvisznek. Erre arra ott olyan szépen ott vannak a táblák, napelemes lámpák működnek, stb. Itt meg is le van kopaszítva minden. Köszönöm. Alpolgármester úr csúg nekem, de tényleg úgy, hogy a napelem is egy napig volt, a napelemes lámpa egy napig volt fönn. Én nem akarok senkit megvádolni, én azt gondolom, nem a helyiek csinálják ezt, hogy itt azért a balkáni nem magyar rendszámú autósok, meg ezek a kis terautók szerintem azok megállnak, ott 3 perc alatt lebontanak mindent, és már mennek is vele. Nyilván egyszerűen bizonyítani nem tudom, de ez azért nem biciklisek, meg motorosok csinálják, mert el se lehet ezt vinni, meg nem is egy ember, mert itt azért több ember kell. Próbálunk valamit kitalálni, majd szólunk a rendőröknek is, hogy kicsit sűrűbben járőrözzenek arra, de hát akkor úgy se csinálják. Máté? Kapcsolódnék a Lajos, az én korábbi testüléseken is többször mondtam, itt a Kisolti Nagymajori út, meg a Kecskeméti út keresztülésében, meg ott azt a Kisolti városközpont részt kicsit, hogy rendbe kell tenni, hát nyilván ezek az állapotok előbb-utóbb elő fognak fordulni, amit most ő említett, hogy ezen kéne szerintem is változtatni. A bicikli út mellett, ahol a volt parkmotel, parkrendezvényházzal szemben lévő dologgal kapcsolatban nekem is lenne megjegyzésem, vagy hát ilyen segítségkérésem, mert én meg ugye évek óta azzal küzdök, hogy azok a vásárlók, és hála Istennek eddig még nem történt rá eset, hogy a vásárlók megállnak a bejáratba, teljes hosszába a mi bejáratunkba, és nem tudok kijönni mondjuk autóval, vagy csak nagy ívbe fordulással, szóval veszélyesen. Ezzel valamit kéne kezdeni, mert előbb-utóbb és ne legyen igazam, előbb-utóbb egy családot, vagy gyereket, vagy valakit fognak ott elgázolni a főúton. Ugye én a Gézával sokszor szoktam erről beszélgetni, és amikor ott vagyok és látom és szólok neki, akkor behajtja oda elvileg a meglévő parkolójába az autókat. Most a legutóbbi idő óta már azt csinálom, hogy inkább mondom, hogy jöjjenek be a parkolóba, inkább nálam bent álljanak meg, mert az a legkevésbé veszélyes, hogy nem tudom, egy megállni tilos tábla, vagy mi segíthetne, vagy hova kell ezt jelezni, vagy átvizsgálni az engedélyét neki újra. Én úgy tudom, hogy ő el fog egyébként onnan költözni, ha jól tudom, akkor vásárolt egy házat Solton a kicsit lejjebb, és el is fog oda költözni, de nyilván ne legyen baj. Szóval ez egy régóta jelenlévő probléma. Azt én nem figyeltem, hogy a bicikliseket mennyire zavarja, nagyon sokan meg szoktak ott állni beszélgetni, hogy mennyire szokott kipakolni a bicikliútra. És akkor kapcsolódnék még a bicikliúthoz. A fiaimmal múlt napokban, néhány nap ezelőtt voltunk kint Dunatetételen, és tényleg a sodronykötéllel lerögzített szerszámok még megvannak ezen a biciklijavító szigeteken, de a pumpák azok már nincsenek meg, és tényleg a táblák hiányoznak. Azt hiszem az egyiken egy fél bicikliút jár, de még fönt van. Tehát végig rongálták azt az útszakaszt, ezt saját szememmel láttam én is, úgyhogy ez elég sajnálatos. Köszönöm szépen. Gál József képviselő. Ez nem lényegi, csak azt szeretném megkérdezni, hogy tudja valaki, hogy a Kisolti játszóteret kihasználja. Kik játszanak rajta? Az iskolások használják, az alsó tagozatosok, az biztos, és szerintem az óvodások is, hogy a bölcsődéseknek van külön. Tehát én amikor arra vagyok, délelőttönként ott van élet, délután én nem járok arra mindig, tehát én azt nem tudhatom, de tehát a tani időszak alatt, a szünetekben, az biztos, hogy az alsósok azok használják. Hát az lehet, hogy iskolai szexforgalmi időszakban használják, de én azon még nem láttam gyereket, amióta, tehát arra figyelem, hogy mi van így, akár hétvégén, akár délután, tehát potyévekben, az égvilágon, de komolyan mondom, már sportot csinálok belőle, hogy nézem, hogy van-e valaki ott. Senki nincs. Nem az, csak azt mondom, hogy itt forradalom lett volna Solton, hogyha a Petőfi telep meg Solt után Kissort nem kap egy játszóteret. És meg lehet nézni, a kutya nem használja. Ezt csak úgy arra mondom, hogy minden kell, mindenbe előre kell mennünk, és ugyanakkor meg nem élnek a lehetőséggel, hogy ott van egy európai szintű játszótér, ami nem kevésbe kerül, és kész, csak úgy megjegyzem. Köszönöm. Az előbb egy dolgot elfelejtettem a Máténak mondani, hogy tehát azért a Kisolti település részen, ami a mi dolgunk,
azt gondolom, hogy a KFT emberei azért rendbe tartják, tehát a magántulajdonokkal van a gond. Ugye itt az üzletházszerűség is, ami ugye nem a miénk, az ami nem tud mit kezdeni a magánterület. Gyetva Imre képviselő úr. Igen, én köszönöm szépen. Hát a jegyzőasszonyt úgy hallottam, hogy főszólítottuk egy pár levél megírására, akkor én szeretnék ehhez társulni. A Parkmotel melletti BOSZ vendéglátóipari komplexumnak, ugye a parkolója az éppen ilyen melligérő gazba van. Én elég határozott levelet szeretnék íratni, tehát föl kéne hívni a tulajdonosok figyelmét, hogy mit tudom én, 15 napon belül rendezzék a területet, amennyiben nem, az önkormányzat nagyon szívesen elvégzi, egy pár százezer forintos számlát kiállítunk nekik, amennyiben nem fizetik be, az ingatlanra jelzálogjogot jegyezzen be az önkormányzat, és szerintem elég látványos javulást tudunk elérni. A következő, hogy tudom, hogy erre nincs semmi jogalapunk, meg semmi kötelezettsége a vállalkozónak, de a kultúrháznak a beruházása befejeztével a Vendéglő utca állapota azért nem összehasonlítható az eredeti állapottal. Én azt gondolom, hogy a vállalkozó, most nyilván nem fogunk vitát nyitni, hogy mennyire indokoltan, de több mint 100 millió forintos pótmunkát végzette. Én azt gondolom, hogyha udvariasan megszólítanánk, akkor lehet, hogy rá lehetne bírni, hogy egy kicsit javítsa maga után újra meg azt az utcát. Köszönöm szépen. Jó, hát megírjuk a leveleket, az a hiba nincs, mondjuk én azt tudom, hogy a BOSZ étteremnél ott pont ilyen tulajdonosi viták vannak, azért nem tudnak ott megegyezni, mert már egymást perlik, már kontra-rekontra fedáksári van, de természetesen megírjuk a levelet, aztán nagy reményeim nincsenek ezzel kapcsolatban, megkérdezzük a Humbaut is, hogy akkor... Van, tulajdonosa van. Ők vitatkoznak egymással, az legyen az ő dolguk, de annak van földhivatalnál bejegyzett tulajdonosa, ő rá kell tepsálni, illetve a jelzálogot is arra kell bejegyezni, és onnantól kezdve lehet, hogy a vitájuk is egy kicsit leegyszerűsödik. Csak a hátsó is az teljesen más tulajdoni. Jó, mindegy. Jó, megírjuk a leveleket. Kérdés, észrevétel? Egy sikeres beruházásunk volt nekünk ez, ugye az ott hirtelen abban maradt. Tulajdonképpen ezen a nagykapu hiányzik, meg a kiskapu. Ott volt egy rendes nagykapu, meg kiskapu, azt vissza kellett volna rakni szerintem, aki ezt a beruházást csinálta. Nem tudom, miért nem csinálta meg, tehát tulajdonképpen az hiányzik, azt kéne megnézni, hogy ezután a kerítés az rendben van, ott nincsen probléma. Ezt hozzátenném. És a másik, amit megkérdeznék a polgármester úrtól, hogy jól láttam, hogy az 51-es utat javítgatja a KPM? Igen. Ezeket a csatornaköteleket? Igen. Hát ez nagyon jó, mert ugye ez is egy hosszú ideje tartó probléma, hogy igen, ezt hát mondom, kijavítják. Ezek teljesen tőlünk független dolgok, tehát ugye ezerszer elmondtuk, ott is írtunk sok-sok levelet, és egyszer csak megjelentek és csinálják. A tájházzal még akkor felveszik a kapcsolatot a kivitelezővel, vagy a kapukat, akkor legyen kedves. Igen, nagy kapu, kis kapu. Tegye vissza. Ha nincs több kérdés, akkor mennék most már visszatérve az eredetire az 5-ös napi rendi pont. Beszámoló a Titó csatorna tisztítói szolgáltató Kft. 2025. évi közszolgálatáról. Képviselői nincsenek itt, de a tisztelt képviselők megkapták az anyagot. Azt gondolom, hogy itt nekünk sok teendőnk nincsen, ezt el kell, hogy fogadjuk, de nem tudom, valakinek valami kérdése, észrevétele, ha nincs, akkor kérem szavazzunk, aki ezt így elfogadja. Jóska, elfogadott? Egyhangú, köszönöm szépen. 6-os napi rendi pont beszámoló a Duna-Tisza közi hulladék gazdálkodási és környezetvédelmi önkormányzati társulás 2025. évi működéséről. Ezt az anyagot is a tisztelt képviselők megkapták. Negyed évente van ilyen kis beszámolószerűség, amin én szoktam képviselni a várost. Hát nagy dolgokat nem tudunk mondani, amit le van írva, nagyjából az van, a helyzet az, hogy ott is pénz, az nincsen, tervek vannak, nagyon szépek, nagyon messzire látóak, pénz nincs. Én annyit tudok mondani, hogy az úgynevezett zöld kuka beszerzés az sikeresen lezárult. Azt mondták, hogy június-július hónapban érkeznek meg a kukák, és akkor osztják ki a településeknek. Hát, hogy most volt az elején lesz, a közepén vagy a végén,
Azt nem tudjuk, de azért jó reménség van, hogy előbb-utóbb elérjük azt, hogy tényleg minden háztartásban 3 kuk legyen, és akkor megszűnnek ezek a csodálatos zöld zsákok, amik szakadnak jobbra-balra. Én személy szerint nagyon várom, hogy megérkezzenek majd a zöldfedelő kukák is. Ha valakinek valami kérdése, észrevétele ezzel kapcsolatban, ha nincs, akkor kérem szavazzunk, aki ezt így elfogadja. Egyhangú. Köszönöm szépen. 7-es napi rendi pont beszámol a Solti Közös Önkormányzati Hivatal 2025 évi tevékenységéről. Az ügyrendi bizottság tárgyalta. Elnök úr, a szó. Köszönjük szépen ezt a tartalmas beszámolót. Szeretném megköszönni jegyzőasszonynak, aljegyzőasszonynak, pénzügyi vezetőasszonynak a kitartó munkát 2025-ös évben. A bizottság megtárgyalta és elfogadásra javasolja. Köszönjük szépen, valakinek kérdése, észrevétele? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk, aki ezt így elfogadja. Egyhangú, köszönöm szépen. 8-as napi rendi pont beszámoló Solt város önkormányzat alapszolgáltatási központja 2025 évi szakmai munkájáról, szintén egy ügyrendi bizottság tárgyalta, szintén az elnök úr a szó. Köszönöm szépen. Hát kaptunk egy nagyon tartalmas beszámolót az alapszolgáltatási központ munkájáról. Én nagyon szépen megköszönném az intézményvezető asszonynak és a munkatársainak azt a kitartó munkát, amit az ifjúság és az idősek napjainak minden napjuknak belekeveredtem. Szóval jól dolgoznak, és köszönjük szépen, hogy szebbé teszik ezeket a napokat az időseknek is. A bizottság megtárgyalta, elfogadásra javasolja. Körünkben üdvözölhetjük az igazgatóasszonyt, hogyha valakinek valami kérdése, észrevétele, kiegészítése van, azt megteheti, de bár a bizottsági ülésen ezt elég részletesen megtárgyaltuk. Minden képviselő megköszönte a munkájukat, csatlakozunk hozzá természetesen most is mi is, de közben Egység Sándor, Pannika. Én azért szeretném ugye a bizottsági ülésen valóban így történt, hogy ugye többen hozzászóltak és megköszönték a munkájukat. Én azt gondolom, nem árt, hogyha itt a tévé előtt is megköszönjük a munkájukat, hiszen elég nagy területet lefednek itt a városba. Az idősek, a nyugdíjasok, azok tulajdonképpen folyamatosan figyelemmel vannak kísérve, és én azért azt nagyon fontosnak tartom, és ezt szoktuk is beszélni az ICA-val, hogy itt a településen ne legyenek olyanok, akik éheznek, fáznak, tehát lehetőség szerint mindenki kapja meg az ellátást. És hát ott van ugye a másik oldal, a család és ifjúsági részleg, ami ugye lecsökkent létszámmal dolgozik most, és nagyon remélem, hogy esetleg ez valami változás lesz ebben, hiszen meglehetősen egyre nehezebb feladatokat kell, hogy ellássanak. Azt mindannyian látjuk, hogy azért az elmúlt egy éven belül is csomó olyan dolog történt, ami egyszer nem volt jellemző. Tehát folyamatosan ugye naprakésznek kell, hogy legyenek, és hogyha felmerülnek a problémák, akkor azokat meg kell oldani, és hát ezekre nem nagyon van protokoll, mert minden család más és más, minden probléma más és más. Én azt gondolom, hogy nagyon szépen helytállnak mind az idős gondozók, mind pedig a családsegítők, úgyhogy én azt gondolom, hogy megköszönhetjük a munkájukat. Még valakinek valami kérdés, észrevétel? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk, aki elfogadja a beszámolót. Egyhangú, köszönöm szépen. 9-es napirendi pont beszámoló a Soltért Alapítvány 2025. évi tevékenységéről, az Oktatási Bizottság tárgyalta, elnök asszony a szó. Köszönöm szépen. Igen, megtárgyalta az Oktatási Bizottság az alapítvány elmúlt évi gazdálkodásáról szóló beszámolót. Ez hogy tudja mindenki, tehát van a városban egy alapítvány, amelyet lehet támogatni. Igaz, hogy szerény anyagi körülmények között, vagy anyagi keretek között működik, de mindettől függetlenül próbálnak helytállni, gyerekeket támogatni a tanulmányaikba, illetve hát jutalmazni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy a bizottság is úgy határozott, hogy a beszámolót elfogadjuk, és hogyha valaki esetleg azt gondolja, hogy a Soltért Alapítványt szeretné támogatni, akkor van rá lehetősége, mivel hogy működik. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Valakinek kérdése, észrevétele? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk, aki elfogadja a beszámolót. Egyhangú, köszönöm szépen.
10-es napi rendi pont előterjesztés Soltváros önkormányzat 2026. évi költségvetéséről szóló 1/2006 római 2/20 önkormányzati rendelet módosításáról. Pénzügyi bizottság tárgyalta, a pénzügyi bizottság elnök urája szó. Köszönöm szépen. Tehát az 1/2026 második a 20. számú rendeletünkkel jóváhagytuk a 2026 évi költségvetést, és ez az alábbiak szerint módosul. Én ezt a sok beérkező támogatást és kifizetni való dolgokat, plusz és mínusz összegeket most nem sorolnám föl tételesen. Nyilván aki kíváncsi rá, az állunk rendelkezésre, és mindenkit tételesen tudunk erről tájékoztatni. A lényeg az, hogy az önkormányzat 1/2026 második a 20. rendeletben foglaltak szerint a bevételi és kiadási előirányzata 130.928.579 forinttal növekedett, a tartalék összege 685.088 forinttal nőtt. A pénzügyi bizottság ezt a rendeletmódosítást, ezt az előterjesztést elfogadásra javasolja a tisztelt képviselőtestületnek. Köszönöm szépen. Valakinek ez a napirendi ponthoz kérdése, észrevétele, hozzászólása? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk, aki ezt így elfogadja. Egyhangú köszönöm szépen. 11-es napirendi pont előterjesztés Soltváros önkormányzat folyószámla hitel felvételéről, szintén a pénzügyi bizottság tárgyalta, elnök úr a szó. Köszönöm szépen, itt a pénzügyi bizottságon is elég hosszasan tárgyaltunk erről a kérdésről, pénzügyi vezetőasszonnyal is konzultáltunk, nyilván elmondta, hogy ez miért is szükséges. Az intézmények működéséhez ugye havonta jelentős összeget kell biztosítani a Soltváros önkormányzatának, de ezt ugye a helyi adókból tudja megtenni. A helyi adók viszont 3 ütemben teljesülnek, így az zökkenőmentes gazdálkodáshoz szükséges a pénzforrások áthidalása, ehhez az önkormányzatnak úgynevezett folyószámlahitel keretigénylésére van lehetőségünk. Tehát ez nem azt jelenti, hogy ezt most fölvesszük ezt a hitelt, és majd kamatot fogunk rá számolni. Ez egy lehetőség, ez egy keret, amit szeretnénk, hogyha a rendelkezésünkre állnak. Ez egy biztonsági háló, ha szükséges, akkor fogjuk ezt az egészet majd igénybe venni. Az iparűzési adó nyilván szeptemberben jön be. Ennek a rendelkezésre tartási díja 0 forint. Ugye ezt pénzügyi vezetőasszony el tudta érni az OTP banknál, hogy a rendelkezésre tartási díjat lenulláztuk, tehát ez ott van tulajdonképpen egy lehetőségként, 0 forintba kerül ez nekünk, és csak az igénybe vett pénzösszegre kell a kamatot kifizetni. Ez a rendeletben és a törvényben is az van előírva, hogy az év végére, tehát le kell nullázni ezt a keretet, és nyilván a kamatot a havi buborhoz számolódik majd, ez most jelen pillanatban 6,4%, de ezt csak és kizárólag arra az pénzösszegre kell majd kifizetnünk, amit igénybe vettünk. Tehát rendelkezésre áll ez a biztonsági háló, hogyha egy nagyon hirtelen jött nagyobb kiadás elé néz az önkormányzat, akkor van mihez nyúlnunk, és nyilván az adóbevételek, ahogy befolynak, akkor kell majd nekünk ezt visszafizetni, de jelen pillanatban semmiféle, tehát 1 forintot nem kell most jelen pillanatban ebből a hitelből felhasználnunk. A pénzügyi bizottság a hosszas mérlegelés után az előterjesztést elfogadásra javasolja a tisztelt képviselőtestületnek. Köszönöm szépen. Ehhez valakinek valami kérdése, észrevétele? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk, aki ezt így elfogadja. Egyhangú, köszönöm szépen. 12-es napirendi pont előterjesztés Soltváros önkormányzat általános felhasználású intézményi és közvilágítás célú villamos energia beszerzése tárgyú közbeszerzési eljárás lefolytatásáról, szintén a pénzügyi bizottság tárgyalt. Köszönöm szépen. A jelenleg érvényes közvilágítás célú villamosenergia beszerzése vonatkozóan és az általános felhasználású villamosenergia beszerzése vonatkozóan 2026. december 31-ig van érvényes szerződése önkormányzatunknak. Nyilván ezt jelen pillanatban éves szerződésünk van, egységára 49,9 forint kilowattonként, a szerződött villamos energia mennyiség összértéke 22.544.700 forint plusz áfa, amit ugye erre az egyéves időszakra kell kifizetnünk. A központosított keret közbeszerzési eljárás keretében kell, tehát a KEF-en keresztül tervezzük ezt a közbeszerzést elvégezni. Itt a közvilágítás célú és általános felhasználású villamosenergia
beszerzést a KEF-en keresztül egy éves időtartamra javasolja a pénzügyi bizottság megkötni. Az előterjesztést egy éves, tehát azzal a kikötéssel, hogy egy éves időtartamra tehát fixált kilovattonkénti árban egy éves időtartamra kösse meg az önkormányzat a KEF-fel, és hát kérje be az ajánlatokat, ezt javasolja a pénzügyi bizottság elfogadni. Valakinek kérdése, illetve képviselő úr? Köszönöm, én hát évre előjövő probléma, tehát nem is óhajtom különösebben mutatni a képviselőtestületet. Összevonnám a kettőt, mert a következő napi rendi pont úgyis a földgáz lesz, tehát én ugye sose értettem egyet ezzel a központi beszerzéssel. Mindig is az volt a véleményem, hogy miután a nevünkben is benne van, hogy önkormányzat vagyunk, hát akkor miért nem kormányozzuk önmagunkat, tehát ezt egyedileg nyugodtan meg lehetne tenni. Ennek most van egyébként egy sajátsága a választások óta, pont ez a központi egységes beszerzési főigazgatóság például átvilágítás alatt van, amiről az előzetes ismeretanyagok alapján semmi jót nem állapítottak meg még idáig, de én úgy gondolom, hogy ezután se fognak. Tehát ennek a tevékenységét én tavaly elmondtam, azt is elmondtam, hogy működik, nem fogom még egyszer elmondani. Tehát én magánemberként ilyen cégre biztos nem bíznék egy forintot se, innentől kezdve önkormányzati képviselőként sem fogom megszavazni természetszerűen. A fixáról is elmondtam a véleményemet, az se változott, de ez megint nem várom el, hogy ezt akceptálja a testület. Viszont az anyaghoz a földgáz beszerzésnél, mert a villamos energia az rendben van, ott látom a mennyiségeket, árakat, ki lehet számolni az egységárat, de például a földgáz beszerzésnél ott csak egy mennyiség van, ami nekem egyébként nagyon gyanús, hogy gyakorlatilag a 996 kWh, illetve 451.968, tehát gyakorlatilag 30 kWh különbség van a két energiamennyiség között, ez nem lehet véletlenül átírás, elírás, mert ez majdnem olyan, mint a lottó 5-ös a valószínűsége, de ennek nincs jelentősége, de még egyszer mondom, itt nincs például egységár. A földgáznál ilyen plafonok vannak, 50 forint per kilowattóra. Azt nyilván minden képviselő tudja, hogy durván mindenki szeret köbméterbe számolni, 1 köbméter gáz az 10 kilowattóra. Tehát gyakorlatilag ebben a közbeszerzési kiírásba arra adunk fölhatalmazást, hogy gyakorlatilag 500 forint per köbméter árig szerezhetnek be nekünk gázt. Minden előnyét elmondtam az egyedi árnak, ott is van lehetőség arra, hogy havonta szerezze be az önkormányzat a mennyiséget, illetve az önkormányzat által kiválasztott szervezet, és amikor elég alacsony árak, már pedig ezek sűrűn előfordulnak, abban a pillanatban meg lehet venni az egész évre szóló mennyiséget, és onnantól kezdve a nyereményt úgymond zsebre tettük és lefixáltuk, de még egyszer mondom, nem óhajtok különösebb előadást tartani erről. Annyit még, hogy az árak hogy passzolnak. Mai napon például pedig még a háború nem csöngött le, meg mindenki a hormuzi szorossal van elfoglalva, meg az iráni-amerikai háborúval. Ennek ellenére ma 40 és 41 euró között mozog a földgáznak a megawattóránkénti ára. Tehát ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy 140, és ez a hazai ára, tehát nem a holland tőzsdei ára, hanem Magyarországon ennyi lehet megvásárolni, ami 140 forint. Tehát 140 forintos piaci áron most meg lehetne venni az egész éves mennyiséget, mi meg adunk egy fölhatalmazást, hogy 500 forintig nekünk vásároljanak, általunk nem ismert feltételek mellett földgázt. Én köszönöm szépen, csak másik napirendi már nem fogok hozzászólni, csak mondom, azt a kettőt szerettem volna összekapcsolni. Jó, köszönöm. Most ugye az első napirendi pontban, és hát ebben a napirendi pontban ugye most csak a villanyról dönt a tisztelt képviselő testület. Én azt tisztelem a képviselő úrba, hogy ilyen részletesen mindig utána jár a dolgoknak. Az én logikám ezzel kicsit ellentétes, mert én azt szoktam mondani, hogy ha több önkormányzat összefog, akkor azt gondolom, hogy versenyképesebb árat kap, mintha egy önkormányzattal vagyunk, és itt is hallottam már olyan történeteket, hogy nem nagyon jött be. Mi tavaly is így döntöttünk a tisztelt testület, és szerintem jól jártunk, mert
mert viszonylag jó áron tudtuk beszereztetni. De most még ugye nincs is konkrétum, és most csak arról szavazunk, hogy ugye induljon meg a közbeszerzés. Nyilván, ha bejönnek az ajánlatok, akkor azt ugyanúgy a testület elé fogjuk hozni. Tehát most akkor ebben a napirendi pontban a villamosenergia beszerzési, közbeszerzési eljárás megindításáról vagy lefolytatásáról szavazunk. Aki ezzel a napirendi ponttal egyetért, azt kérem szavazzon. Ellene. Egy ellene és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 igen mellette. A testület elfogadta, és akkor következő napirendi pont, mondta a képviselő úr, már bezengte, hogy a Előterjesztés Zsoltváros Önkormányzat földgáz beszerzési tárgyú közbeszerzési eljárás lefolytatásáról. Itt a képviselő már nagyjából el is mondta szerintem a dolgokat. Ez is ugyanúgy fix 1 évre. Igen, az a határozott javaslat. Igen. Aki pénzügyi vezető asszony szeretne hozzászólni? Igen, 2 dolgot szeretnék egyet. Említett már a polgármester úr is, hogy ez most megindítunk egy eljárást, és ide be fog jönni. A másik, én is meglepődtem ezen az 50 forinton, megnéztem a tavalyi évi terjesztésünket, akkor is ugyanez az 50 forint volt, és 18 forint 34-jel tudtunk szerződni, tehát ez egy maximum, és nem ezt fogjuk reményeink szerint kapni, úgyhogy ezt szerettem volna még elmondani itt hozzá. Ez visszacsatolnék, akkor a villanyra ott is nyilván nem azt a mennyiséget írjuk le, sőt, ha ugye, amit beszéltünk, hogy megvalósul a közvilágítás korszerűsítés, de jóval kevesebb áramot fogunk elfogyasztani. De hát ugye most tehát azt mondom, hogy még egyszer, hogy én azt javaslom, hogy szavazza meg mindenki, mert ha bejönnek az ajánlatok, azt utána arról újra fogunk szavazni. Ez most csak a közbeszerzésnek a megindításáról van. Én is egyébként azt gondolom, hogy mi a témával azért elég sűrűn átbeszéljük a dolgokat, hogy ugye jóval olcsóbban kaptuk meg tavaly is, mint ami most itt szerepel. Ez csak egy belőtt ár, majd meglátjuk, hogy milyen árajánlatok futnak be a közbeszerzése. Aki ezzel egyetért, kérem, akkor szavazzunk. Ellene, ugyanúgy 7 igen, 1 ellenszavazattal a tisztelt testület elfogadta. 14-es napi rendi pont előterjesztés a Solti AC Judo szakosztályának támogatási kérelméről, szintén a pénzügyi bizottság tárgyalta. Köszönöm szépen, a Solti AC Judo szakosztálya azzal a támogatási kérelemmel fordult az önkormányzat felé, hogy a sportcsarnok bérleti díjban fennálló 5 havi tartozásukat az önkormányzat engedje el. Nyilván erre így, hogy elengedjük ezt a tartozást, nincsen lehetőség, erre úgy van lehetőség, hogyha támogatást nyújtunk a civil támogatás keretből a judo szakosztálynak. Nyilván a judo szakosztályban történt egy tragikus haláleset, az elnök úr, Nics József ugye elhunyt, itt még a sorokat rendezniük kell, nagyon tehát kitartanak, végzik a feladataikat, mind a gyermekek versenyeztetését, mind az edzések meg vannak tartva, tehát le a kalappal a mostani vezetőség előtt. Nyilván itt még a jogi dolgokkal kell nekik majd helyrejönni, ez is átfutási időkön múlik, hogy mikor lesznek aláírási jogosultságaik, és sok minden, ami a rendes működést majd lehetővé teszi. Mindezek figyelembe vételével a pénzügyi bizottság a 250 000 forint összegű támogatás megítélését javasolja az önkormányzatnak. Köszönöm szépen. Valakinek észrevétele, kérdése, hozzászólása? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk, aki ezt elfogadja. Egyhangú, köszönöm szépen. 15-ös napirendi pont és a Solti FC támogatási kérelmére, szintén a pénzügyi bizottság tárgyalta. A Solti FC azzal a kéréssel fordult hozzánk, hogy a támogatásban részesítsük. Ők ugye bruttó 3 millió forint bérleti díjat fizetnek a sportpályának a használatáért. A bérleti díj fizetésének határideje 2026. június 30. Azzal a kéréssel fordultak hozzánk, hogy a sportpálya karbantartására bérleti díj nettó összegéből 2 millió forint összeget az önkormányzat támogatásként biztosítson az egyesület részére, és a fennmaradó 362.205 forint összeget, ezt ugye 2022 évben részükre megítélt támogatás visszafizetésére fordítanák, tehát itt is volt egy támogatási kérelmű 2022-ben a Solt FC-nek, amit azzal a feltétellel adott meg az önkormányzat, hogy ezt majd részletenként fogják
leírni. A pénzügyi bizottság elfogadásra javasolja ezt a kérelmet. Köszönöm. Kérdés, észrevétel? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk, aki ezt elfogadja. Imre, Jóska, elfogadjátok? Egyhangú, köszönöm szépen. Ugye 10-os napirendi pontot levettük, 17-es napirendi pont előterjesztés Molnár Péter Solti lakos Solti Nagymori utca 17 szám 2004-es helyrajzi szám alatti ingatlanra vonatkozó vásárlási kérelméről, szintén a pénzügyi bizottság tárgyalt. Ugye ez az ingatlan, ez a mentőállomás mögötti kert rész, ez kertvárosos lakóterület övezetben tartozik. Ennek az ingatlannak az eladásához telek alakítási eljárást kell lefolytatni, amit a kérelmező a díját és a földmérő munkadíját átvállalja. Az előterjesztést a pénzügyi bizottság egy igen és egy tartózkodás szavazat mellett ennek a megtárgyalását javaslat nélkül a testületre bízza. Köszönöm. Szépen. Valakinek kérdés, észrevétel? Nincs, akkor kérem szavazzunk az előterjesztésről, aki elfogadja. Egyhangú, köszönöm szépen. 18-as napi rendi pont előterjesztés a 2026. évi nyári gyermekétkeztetés biztosításáról, szintén a pénzügyi bizottság tárgyalt. Köszönöm szépen. 2026. évben legfeljebb 38 fő gyermek részére igényelhetünk központi támogatást a szünidei étkeztetés jogcímén. Az elmúlt év tapasztalatait figyelembe véve és az alapszolgáltatási központ vezetőjének tájékoztatását is figyelembe véve, sajnos azt kell, hogy mondjuk, hogy több rászoruló gyermek van Solton, mint 38, ezért nyilván az ICA-nak a javaslatára is, és mert hát ők látják nyilván a számokat, a 38 fő felett 24 gyermek 48 napi ellátását kell az önkormányzatnak biztosítania, ez 1.595.520 forintba fog kerülni. Az étkeztetés, ennek a szünidei étkeztetés időszaka 2026. június 22-től augusztus 28-áig tart. Nyilván, ahogy Lencsés Sándorné képviselőasszony is elmondta jó előbb, hogy Solton nem maradhat éhen senki, tehát erre is nagyon oda kell figyelni az önkormányzatnak és az alapszolgáltatási központnak, különös tekintettel a gyermekeknek az egészséges élelmezésére és hogy ne korogjon a hasuk. Így a pénzügyi bizottság ezt az előterjesztést elfogadásra javasolja a tisztelt testületnek. Köszönjük szépen. Ehhez valakinek kérdés, észrevétel? Én annyit szeretnék hozzátenni, hogy ugye ezt beszéltük a bizottság ülésen is, hogy megkérjük a rászoruló családokat, hogy ha már ingyen is bérmentve az önkormányzat biztosít számukra ebédet, és legalább fáradjanak be és hozzák el. Mert ugye mi ezt kifizetjük, és ha ott marad, akkor az a senkié lesz, és ugye azt az adagot ezt lefőzi a konyha minden áldott nap, úgyhogy azt szeretnénk megkérni, hogy akkor menjen be valaki ételhordóval is vigye el, egyék meg, ha már az önkormányzat nyilván ezt meg fogja szavazni, mi jó szándékkal állunk hozzájuk, akkor ez az én személyes kérésem, és azt gondolom, ez mindannyiunk kérése, hogy ha már a konyha lefőzi ezt a napi 62 adag ételt, ez alatt, amit az elnök úr elmondott, ugye június 22 és augusztus 28 között, akkor legyenek szívesek, vigyék is el. Ez volt az zárójeles megjegyzésem. Köszönöm. A szavazásra bocsátom, aki ezzel így egyetért. Egyhangú, köszönöm szépen. 19-es napi rendi pont előterjesztés Soltváros Önkormányzat Alapszolgáltatási Központ intézményvezetői álláshelyének betöltésére beérkezett pályázatok elbírálásáról. Az Oktatási Bizottság tárgyalta az ügyet, elnök asszonyi a szó. Köszönöm szépen. Az Oktatási Bizottság tárgyalta az intézményvezetői álláshely betöltésére beérkezett pályázat elbírálását. Mivel az intézményvezető megbízatása szeptember 15-én lejár, ezért kiírtunk egy új pályázatot, amelynek a beadási határideje május 31-e volt, és erre egy pályázat érkezett, ő pedig Türmenné Szerelmi Ilona, ő nyújtotta be, aki a jelenlegi intézményvezető is. Hozzájárult ahhoz, hogy a pályázatot és az ezzel kapcsolatos dolgokat nyílt ülésen tárgyaljuk, úgyhogy most azért is nem zárt ülésen hangzik ez el. A bizottság megvizsgálta
a beérkezett pályázatot, és úgy látta, hogy az összes feltételnek megfelel, megvannak a megfelelő képesítései, illetve a pályázati anyag, amelyet beadott, egy tartalmas, értékes pályamű, amely a múltat, a jelent és a jövőképet is tulajdonképpen felvázolja. Mindezekkel együtt a bizottság elismeri az eddigi munkáját az intézményvezetőnek, hiszen most már több éve ő tölti be ezt az állást, és azt gondoljuk, hogy megfelelően tudja majd ellátni a jövőben is a feladatát. A bizottság ajánlja a Türkmenné Ere Milonát intézményvezetőnek, és hát nyílt szavazással tudjuk őt megválasztani, mivel hogy hozzájárult a nyílt üléshez. Valakinek valami kérdés, észrevétel? Menjünk sorjában, jó? Kormáti képviselő úr, szó. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Köszönjük szépen a komplex pályázati anyagot, amit kaptunk az igazgatónőtől, és örömmel várjuk, vagy szeretettel várjuk a jövőbeni elképzeléseknek a megvalósulását. Olvastuk az anyagban, egy támogatói szolgálat, meg egy tanoda tervezése is fog zajlani. Erről esetleg, hogyha egy-két szót az igazgatóasszony mondana, akkor lehetne kérdezni, hogy pontosan ez mit is jelent, mert itt beszélgettünk erről hosszabban a bizottságon, de hogy a lakostársak is halljanak róla, a jövőképről. Köszönöm. Tisztelettel köszöntöm a polgármester urat, a jegyzőasszonyt és a képviselőtestület tagjait. Amikor a pályázatomat készítettem, akkor két dolgot mindenképpen fontosnak tartottam. Hogyha egy szolgáltatásfejlesztésről van szó, akkor elsősorban a helyi szükséglet hiányt próbáltam felmérni, térképezni, illetve természetesen fontos, hogy a szociális ágazatban a kormányzati célkitűzések hogyan alakulnak, milyen víziók vannak, milyen célkitűzések, és ennek a kettőnek a találkozásában úgy ítéltem meg, hogy a gyermekvédelemben én azt gondolom, hogy a megelőzés az rettenetesen fontos. Én hiszek abban, hogy a tanulás az sok szempontból esélyt ad a gyerekeknek, és ez a tanoda, ez pontosan azt segíti, hogy egy hátrányos helyzetű gyermeknek lehetősége legyen minél legsikeresebben teljesíteni az iskolában, kapjon fejlesztési foglalkozást, gondolok itt a TSMT terápiára, vagy logopédusra, vagy pszichológus megsegítésére. A gyermekvédelemben ezért gondoltam, hogy ez a terület szükséges lenne. Az idős ellátásban pedig az idősügy területén és a fogyatékkal élők számára azt gondolom, hogy egy jó találkozási lehetőség, hogyha a házi gondozást ki tudjuk úgy egészíteni, ahogy azt már mondjuk a bizottsági ülésen és a képviselő úr is megemlítette, hogy az idős embereknek legyen arra lehetőségük, hogy egy autó biztosításával el tudjanak jutni egészségügyi szolgáltatásokra, vagy lehetőség szerint bevásárlásra, vagy plusz olyan támogatást kapjanak, amit mondjuk házigondozás keretében jelenleg most nem tudunk biztosítani. Köszönöm szépen, és még annyit, hogy ehhez kapcsolódóan, ugye arról is beszéltünk a bizottsági ülésen, és jó volt azt hallani, hogy az igazgatóasszony is így gondolkozik, hogy itt volt az óvodának a vezetője, és beszéltünk arról, hogy ezek a jövőben meghatározott célok vagy ötletek úgy fognak igazán jól működni, hogyha ezek a társ szervek vagy központok, intézményeink, amik vannak Solton, ezek együtt tudnak dolgozni, és a felmerült problémákat együtt oldják meg, és együtt találnak rá megoldásokat. Gondolok itt elsősorban például most a tanodával kapcsolatban a korepetálást, a fejlesztéseket, azt már az óvodai ellátásban is, az óvodai csoportokban is el lehet kezdeni, bizony vannak dolgok, amik megoldandó feladatok, és aztán később az iskolában is. Illetőleg kapcsolódnék még az utolsó néhány mondatához az igazgatóasszonynak, hogy bizony ez egy nagy probléma lesz a jövőben az idősekkel való foglalkozás, és az ő problémáiknak a megoldása, hiszen a demográfia, az helyzetünk az ugye egyre rosszabb, a elöregedő társadalom sajnos a magyar, és nagyon sok probléma elé nézünk a jövőben ezzel kapcsolatban. Igen, az első részéhez visszacsatolva,
Tehát én is azt gondolom, hogy a születéstől kezdve, tehát a védőnői szolgálattal, az óvodával, az iskolával, és pontosan a közös célunk az, hogy aztán ezek a gyerekek tudjanak tovább tanulni, szakmát tanulni, és minél sikeresebbek legyenek. Tehát valóban én is országos szinten is azt látom, hogy ezek jó találkozási pontok, és a gyerekek érdekeit szolgálják. És valóban, tehát a társadalom egy előregedő tendenciát mutat, ami jelenthet kihívást, jelent is országos szinten, és jelenthet így városi szinten is, és akkor ezért is próbálunk így a munkatársakkal, az önkormányzattal összefogva egy különböző elképzelést, alternatívákat megvalósítani, vagy egyeztetni. Köszönöm szépen. Képviselő úr. Köszönöm szépen. Én is ebben a pályázatban azt szeretném kiemelni, hogy a nagyon-nagyon átfogó és mindenkire kiterjedő stratégiai álláspontokat láthatunk ebben. Az idősügyi stratégiában egy mondatot szeretnék csak idézni, hogy az idősebb generáció közösségünk meghatározó értékhordozója, tapasztalatuk, élettörténetük és közösségépítő szerepük kiemelkedő jelentőségű a város életében. Ezzel maximálisan én is egyetértek, és nyilván segíteni és támogatni kell az időseinket is, és hát a gyermekügyi stratégiában, ami nagyon-nagyon fontos, amit te is elmondtál, hogy a prevenció nagyon, tehát az elengedhetetlen, a veszélyeztetettség korai felismerése, ez is egy nagyon-nagyon fontos dolog, hiszen nem egy föltétlen barátságos világban kezdünk el élni, úgyhogy nagyon sok segítségre szorulnak a gyerekek, és támogatni kell őket is ebben. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm ezt a pályázatot, mert ebből tényleg az látszik, hogy mindenre kiterjedően mindenre rálátsz, és én is azt javaslom, és azt támogatom, hogy nyilván az intézményvezetői állásodat továbbra is meghosszabbítsuk. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Észrevétele? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk. Aki elfogadja a bizottság javaslatát, tehát hogy az igazgató az, hogy maradjon még további 5 évig. Egyhangú, köszönöm szépen, gratulálok a kinevezéshez. Köszönöm szépen, köszönöm a bizalmat, és nagyon igyekezni fogok, hogy a legnagyobb szakmai tudással tudjam tovább vezetni az alapszolgáltatási központot, és segíteni a munkatársaim mindennapi munkáját. Köszönöm. Köszönjük szépen. Vissza a való világba. A 20-as napirendi pont előterjesztés az óvodai csoportok engedélyezésére a 2026-27-es nevelési évre vonatkozóan Oktatási Bizottság tárgyalta. Köszönöm szépen, igen, megtárgyaltuk ezt is. Ugye előírja a Nemzeti Köznevelésről szóló törvényről fenntartónak, hogy meghatározza a következő év óvodai csoportszámait. Mivel hála Istennek nem nagyon csökken a gyerek létszám a jövő évben, tehát 142 bent a Mesevárban, 64 Kisholton, tehát tulajdonképpen az óvoda javaslatát elfogadva továbbra is 6 csoportot szeretnénk indítani a Mesevár óvodába, és 3 csoportot pedig a Szászorszáp telephelyen. Ezt javasoljuk a tisztelt képviselőtestületnek elfogadásra. Köszönjük szépen. Valakinek valami kérdés, észrevétel, kiegészítése nincs, akkor kérem szavazzunk, aki ezt így elfogadja. Egyhangú, köszönöm szépen. 21-es napi rendi pont előterjesztés a maximális óvodai csoportlétszám túllépésének engedélyezéséről a Szinkriza Oktatási Bizottság tárgyalta. Igen, hát benne is van a nevében, hogy a maximális csoportlétszámon fölüli gyerekekről beszélünk, de ez tulajdonképpen sokszor nem jelent fizikai jelenlétet, hanem a sajátos nevelésigényű gyerekeket szorzóval számolják, tehát fizikai valóságban úgy azért kell túllépni, tehát fizikai valóságban nincs annyi gyerek, mint amennyi a szorzószám alapján, és az óvoda kérésére egy csoportot érint ez a dolog, a Süni csoportot itt kérik, hogy ezt a létszámot túl tudják lépni. Javasoljuk elfogadásra. Köszönöm szépen. Valakinek kérdés, észrevétel? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk. Egyhangú, köszönöm szépen. 22-es napi rendi pont előterjesztés a Mesevár óvoda bölcsőde és mini bölcsőde szakmai programjának módosításáról. Szintén Oktatási Bizottság tárgyalta. Igen, ezt a programot már február 12-én elfogadtuk, de egy kis módosításra van benne szükség, minimális dolog, úgyhogy azt gondolom, hogy ez igazán csak annyit jelent, hogy külön kell említeni a Mester utcai, illetve a Kisolti Hangyácska bölcsödét,
javasoljuk elfogadásra ezzel a szöveggel kiegészítve. Köszönjük szépen. Valakinek kérdése? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk, aki ezt elfogadja. Egyhangú. 23-as napirendi pont előterjesztés a Mesevár óvoda és bölcsödék Hangyáska bölcsödet telepein az ellátásban részesülők érdekvédelmét szolgáló érdekképviseleti fórum megalakításának és működésének jóváhagyásáról. Szintén az Oktatási Bizottság tárgyalata. Igen, valóban tárgyaltuk, igazából ez egy kötelező dolog, javasoljuk a képviselőtestnek elfogadásra. Köszönöm szépen, ez nyilván látták a lakostárság is, hogy ez elég egy faramúci dolog, de ez egy kötelező előírt valami, hogy ezt el kell, hogy fogadjuk, mert se nincs. Aki ezt így elfogadja, akkor kérem szavazzunk, egyhangú, köszönöm szépen. 24-es napi rendi pont tájékoztató Soltváros polgármesterének önkormányzati hatósági ügyekben hozott döntéseiről. Tájékoztatom a tisztelt lakosságot, hogy lakhatáshoz kapcsolódó rendszeres kiadásokra 4 darab határozat született, és rendkívüli települési támogatás 7 darab volt. Kérem ennek elfogadását. És mielőtt zárt ülést rendelni kell, utolsó napirendi pontunk egyéb ügyek. Egyéb ügyekben nem tudom, valakinek valami kérdése, észrevétele nincs, akkor nekem lenne 2. Ugye, hogy már az előbb említettem, hogy a Pincepörkölt Fesztivál július 4-én lesz. Előre hoztuk, a szervezők előre hozták a dátumot, de ettől függetlenül mindenkit ugyanolyan nagy szeretettel várunk. És itt volt egy kis félreértés a lakostársak között, tehát minden egyes önkormányzati rendezvény, ami a városunk területén zajlik, pártsemleges, tehát semmiféle pártnak semmiféle köze nincs hozzá. Azt nyilván, ha egy párt vagy valaki főzni akar, azt szeretettel látjuk, de az, hogy itt valamelyik párt bekapcsolódott ennek a szervezésébe, ez ebben a formában nem valós, tehát ez minden önkormányzati rendezvény párt semleges, de még egyszer mondom, mindenkit szeretettel várunk. A másik akut problémánk ugye ez a vérvétel, hogy pénteki napon már elég régóta szünetel a vérvétel a munkaerő hiány miatt. Most úgy néz ki, hogy van egy kis fénysugár az alagút szélén, végén. Van egy hölgy, aki hétfőn már be fog állni, egyelőre még mint csak megfigyelő, és szerdán és pénteken, ha minden jól megy, ő már akkor egyedül fog dolgozni, tehát vissza tudunk állni a heti 3-szoros vérvételre, 3 alkalommal. Ellenben Dunavecséről megkaptuk a szokásos feddésünket, hogy ez a maximum 25 főt jelentheti, egyszerűen több vért nem hajlandóak fogadni. Tehát arra kérek mindenkit, hogy aki vérvételbe gondolkodik, vagy szükséges, időbe hívja föl a megadott telefonszámot és regisztráljon. Nyilván vannak olyan esetek, amire nem tudunk felkészülni, azt valahogy meg tudjuk oldani, de aki tud, kérem regisztráljon, keresse az Erikát, és akkor mondom, jó reménység szerint a jövő héttől már a heti 3 vérvételre vissza tudunk állni, és ezt reméljük, ez innentől kezdve ez menni is fog. Majd a puding próbálja az evés, kiderül minden. Én ennyit szerettem volna mondani. Kormányzati képviselő úr. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Még egy gyors kérdés, hogy a lakostársak érdeklődnek erőteljesen a művelődési háznak a végső megnyitására, kapuk kitárulkodására. Szépen mondtam. A végső stádiumban. Ugye, ha valaki arra jár, láthatta, hogy egy nagyon szép sárga csík van letéve, ezt holnap fogják befejezni. Ugye mi a tudományos neve ezeknek a rehabosok? A rehabosok ezt most előírták, egy ilyen taktilis burkolat kerül kialakításra a zebrától a művelődési ház ajtajáig. Én nagyon ellene voltam, mert szerintem elcsúfítjuk az egészet, de ezt előírta a rehabos szakmérnök hölgy, úgyhogy ezt még most meg kell, hogy valósítsuk, plusz belül a lépcső elé és a lépcső végén le kellett tennünk egy saváló acélból készült, majd meglátják, aki arra jár, egy ilyen, minek nevezem, küszöbszerűséget, amin 2,5 centis kuklik vannak a látássérülteknek, hogy érezze, hogy ott kezdődik a lépcső, és amikor fölér a lépcső végére, akkor érezze, hogy ott végződik a lépcső. Itt is próbáltunk mindenféle alternatív megoldást kitalálni, sajnos nem fogadták el, ezeket még muszáj megcsinálnunk, és akkor onnantól kezdve
a katasztrófavédőkön múlik, hogy megadják az engedélyt, és én már most kimerném nyitni az ajtót, de ugye ezért mindig letolást kapok, hogy addig nem lehet, még minden papír nem áll rendelkezésünkre. Még egy kis türelmet kérünk, és reményeink szerint a következő testületülésen már arról tudunk beszámolni, vagyis hát már látni is fogják, hogy a művelés 100%-osan használható. Köszönöm. Valakinek még kérdés, észrevétel, ha nincs, akkor zárt ülést rendelek el. A tájékoztatom a tisztelt lakosságot, hogy a zárt ülés napirendi pontja az előterjesztés a 6320 Solt 1021/4 helyrajzi szám alatti ingatlan, ez a közismertebb nevén Erzsébet-liget, értékesítésére vonatkozó felhívásra beérkezett ajánlatok elbírására döntött a tisztelt testület. A beérkezett ajánlatoknak a bírálata eredménytelen volt, úgyhogy ennyit szerettem volna elmondani. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket, mindenkinek további szép napot kívánok. Köszönjük szépen.